Jó estét, urak, hölgyek! A ma esti maflás vendége, remélem, hogy egy jó kis beszélgetés lesz. Szeretettel köszöntelek. Kicsi morcos vagy, de majd elmondod, hogy miért. De nálunk az a szokás, hogy ebben a műsorban, hogy mindig a vendég mutatja be saját magát. Ki vagy te valójában? Jó estét kívánok, és köszönöm a meghívást. Az, hogy ki vagyok, hát persze olykor ki vagyok, de maradjunk annyiban, hogyha nagyon röviden akarom összefoglalni, hogy én ki vagyok. Egy kétgyermekes apuka most már, egy boldog apuka, és kézművesmester. Gyakorlatilag röviden ennyit tudok mondani magamról. Ha végigmondanám, hogy én ki voltam, mit csináltam, honnan jöttem, neved. Akkor gyakorlatilag a műsornak nevedet az ideje. Nem mondtam. Tessék? Nevedet. Ja, nevemet nem mondtam, bocsánat. Ambrus Attila vagyok. Kérek. Figyelj, hogyha visszagondolsz önmagad életére, számodra gondolom azért van egy pár tanulság. Sőt, nagyon sok. Megosztanál velem egyet-kettőt? Hát amiket mindig el szoktam mondani, és igyekszem most nem ilyen panelszöveget mondani, meg nem egy ilyen klisét, amit már 600 millióan elmondtam, de én azt hiszem, és az a legfontosabb, hogyha valamit elrontunk, azt igyekezünk helyrehozni, és ha valami rossz döntést hozunk az életünkben, azt megpróbáljuk kijavítani. Nyilván abban a szerencsés helyzetben vagyok, és idézőjelben mondom, hogy nem tapad vér a kezemhez, mert azt nehezen lehetne visszacsinálni. Tehát, hogy egy ember életét elvenni, azt nem lehet visszahozni. Az, hogy az ember más javait elveszi, történesen most a bankokét vagy bárkiét, azt lehet valamilyen szinten orvosolni. Ugye van egy jogrendszer, van egy büntetéspolitika, ahol az ember azért megkapja a megfelelő penzumot. Én nyilván nem azért ültem, nem azért kaptam 17 évet, mert fütyültem a templomba. Az elején nagyon nehezen fogtam fel ezt az egészet, de azt gondolom, hogy jókor, jó időben kerültem a börtönben, és a börtön ebből a szempontból megmentett. Az, hogy miért mentett meg, az nyilván majd 10-20 év múlva, 30 év múlva kerül föl a úgynevezett íra pont, és az én életemnek a tanulsága az, hogy igenis van értelme újrakezdeni, igenis van értelme tisztességesnek lenni, és ezt nagyon őszintén mondom. Uh-huh. Gondolom, hogy most is, meg régen is voltak olyan emberek, akik szerettek téged, és akiket te is viszont szerettél. Akik nem szerettek, ugye, ahogy kölcsönösen, és ezzel nem akarok elvenni a családra gondolok. Tehát mielőtt elkezdtük volna, elmondtad azt, hogy szeretsz főzni, meg erdélyi hagyományok, meg a nagymamád. Mit mondanál a nagymamádnak? Ezt vártam, ezt a kérdést, mert annyi helyen, annyi mindent kérdeztek tőlem, és ezt még soha senki nem tette föl. És pont a feleségemmel erről beszéltünk, én két embertől tartottam meddig, mert ugye tehát nagyon kevés olyan orgánum van, ahol még nem voltam, nem azért, mert én jelenkezem, többnyire meghívnak, és mindig féltem az, hogy féltem, az túlzás, tartottam a doktor, a tőlem. Igen, picit, igen. Mert... illetve még egy ilyen ember volt, a Puzsé Robi, akitől egy kicsit be voltam tújva, mert ismerem sajnos Robinak a habitusát, és ott féltem, hogy itt egy ilyen másodórás rádiós beszélgetésben ott véletlenül az lett volna a vége, hogy összeúrunk, de hála jó, hogy kulturáltan sikerült másodórán keresztül beszélgetnünk. És miért tartasz tőlem? Mert félek, hogy esetleg olyan kérdéseket kapok, mint ahogy ez az első ilyen kérdés, amit senki soha nem kérdezett meg, semmilyen formában, hogy én mit mondanék a nagymamámnak. Hát én amikor tehetem, mindig hazamegyek a sírjához, Csíkszeda mellett van eltemetve. Én nem nagyon tudok hinni a lélekvándorlásban, és az a baj, hogy arra a kérdés, ami úgy kezdődik, hogyha nem tudok exakt választ adni, mit mondanék? Nem akkor tudom. Halt meg? Hány éves voltam? 77-ben. Akkor te hány éves 9 éves voltam. 9. 67, igen. De hogyha ennyire emlegeted így 50-valány éves korodra, akkor nagyon mély nyomot hagyott benned. Abszolút. Azért, mert amíg ő élt, addig volt életem. És amikor ő lelépett a földről, illetve erről a világról, onnantól kezdve egy káoszba kerültem. És azt hiszem, hogy nekem ott csúszott el a mellékvágányra, akkor kerültem rá. Tehát ugye szeretethiány, jobbról balról csapottam mindenfele, mindenki próbált nevelni, aztán végén senki nem nevelt. Lényegében
Nagymamám volt az egyetlen biztos pont az életemben. Miben halt meg? Fölfázott, és hát ugye akkor még nem voltak úgynevezett orvosi műhibaperek, mert ugye szocializmusról beszélünk, egy más világ, más értékrend, és elkezelték, és kapott egy gyógyszert, és egy lényegében egy influenzába belehalt. Mit mondanál neki, hogy Nagyi? Azt mondanám neki, hogyha már tényleg valamit kell mondanom, hogy nem hogy, kell. Hogy sínre kerültem. Sínre kerültem, és jó úton haladok. És még kérek 15-20 évet, hogy találkozzunk, és akkor leülünk, és megbeszéljük, hogy mi merre, hány óra. De én azt hiszem, hogy jó irányba megyek. Haragudna rád? Nem hiszem. Ő soha nem haragudott rám. Tehát bármit csináltam, tehát borzalmas gyerek voltam. Tehát tényleg nincsenek szavak rá. Tehát amit lehetett, mindent elkövettem. Tehát ami nem volt lebetonozva, azt vittem. Tehát borzalmas gyerekkorom volt ebből a szempontból is. Ha nyilván nem vagyok szakember, de ezt úgy hívják, hogy hiperaktív gyerek tartok. Csak úgy akkor még nem használták ezeket a kifejezéseket. Azóta utána olvastam ezeknek a tüneteknek, és ugyanezeket a kliséket, ugyanezeket a dolgokat produkáltam én gyerekként, amivel később ebben szembesültem. Azt tudod, hogy a hiperaktivitás mögött a gyerekek, amikor ezt csinálják, akkor ott van egy eléggé katasztrofális család. Igen. Tehát ez nem csak egy figyelemfelhívás valami, hogy... Hát ugye anyám lelépett viszonylag korán, másfél évesen, aztán most már kibékültem vele, de hosszú-hosszú évekig nem beszéltünk, és kiderült, hogy a gyerekkorom az szinte ilyen maffia jellegű történet volt, tehát ugye emberrablástól kezdve anyám el akart rabolni, persze a rokonság nem engedte, aztán apám megnyerte a pert, ami egyrészt abszurd volt, mert egy másfél éves gyereket nem ítélnek az apjának, apám mindenkit lefizetett lényegében, és gyakorlatilag az egész falu anyám ellen vallott. Tehát érdekes az édesanyám szerepe az én életemben, viszont nem tudok haragudni rá. Sokáig haragudtam rá, és sokáig másokat hibáztattam, és börtönben volt az a pont, amikor rájöttem arra, hogy hát tulajdonképpen a legnehezebb pont azt hiszem az, hogy önmagadat elfogad. És ha magamat elfogadom, akkor mindenkit el tudok fogadni. Addig mindenkit hibáztattam, a bűntársamat, apámat, anyámat, a környezetemet, hogy miért fehér a fal, mindennel bajom volt. Ma már azt gondolom, hogy lehiggadtam, és igyekszem a dolgoknak a jó oldalát nézni, még hogyha olykor nem minden kerek. Mi nem kerek? Hát egyrészt az idő múlása, az ugye az ember meg kell barátkoznia, hogy egyszer elépsz a földről. Összességében nincs ilyen érzetem. Érdekes, hogy ezt a halálszót, ezt kerülöd. Miért kerülöd? Nem kerülöm. Miért kerülöm? Lelépsz a földről, lelépel. Igen. Jó, hát akkor nyilván ez nyertajnak próbálom magamat úgy kifejezni, hogy halálról. Nem, nincs ezzel gond a halállal, mert azt gondolom, hogy aki megszületett, az meghal. Kivéve az anyám, mert ugye anyám ő nem hal meg, ő eltávozik, ugye egy szektának a tagja mai napig, és ezzel nyilván nem szeretném megbántani, de ők nem halnak meg, ők eltávoznak, és emiatt próbálom őt nem ilyen helyre kellene. Tehát az idő múlását nehezen tudod elfogadni? Igen, például néztem a Stólal a műsort, és ő is pont arról beszélt, hogy szembesült azzal, hogy mennyire elfogyott, mennyire gyenge a fizikuma, mennyire pusztul az ember lényegében, és ezt azért nagyon nehéz megemészteni. Világéletemben egy hiperaktív gyerek voltam, illetve felnőttként is börtönben is folyamatosan csináltam valamit, tehát én megőrülnék, hogyha nem kéne valamit csinálnom, és érzem, hogy ez nem megy sokáig. Abból a szempontból érdekes, amit felvetsz, mert én azt vallom, hogy mindenki szeretne emberként boldog életet élni. Jól. És tegyük fel, hogy még anyagilag is rendezetten, de a legtöbb ember nem teszi hozzá, hogy jó lenne belső békével is élni. Nyugalommal. És nagyon sokáig agyaltam, hogy hogyan lehet ezt elérni, mi az útja, módja. És van egy kulcs lépés, hogy lehet elfogadni azt, hogy én emberből vagyok. És rájöttem arra, hogy akkor már nem fogsz félni az öregedéstől, és ad abszurdum majd a haláltól sem, hogyha elfogadod, hogy egyszer meg fogsz halni. És hogyha elfogadod, hogy meg fogsz halni, akkor azt is
elfogadod, hogy öregszel, és onnantól kezdve megszűnik az a para, hogy úristen, most 60 éves vagyok. Én nem ebben, nem attól félek, hogy a 60 éves leszek, hanem én attól félek, és ugye a halál sem egy ördögtől való dolog, nem egy patás ördög, hanem én attól félek, hogy tehetetlen leszek. Tehát ez az egyik olyan félelmem. Szokták kérdezni, hogy mitől félek. Mondom, nem magamtól, senki mástól, mert aha, mitől félnék én bárkitől is. De kétségkívül, ez hülye hangzik, magamtól félek. De én attól félek, hogy ki leszek szolgáltatva. Tehát ez a legnagyobb parám. Hát akkor megtanulsz majd kérni. Hát azt meg nem szeretek. Hát akkor hogy fogadod el, hogy emberből vagy? Hát ezt nem tudom. Hát tudod, hogyha nehezen tudsz kérni, akkor... úgy viselkedsz, mint hogyha félisten lennél. Igen, nem vagyok az egyébként, miközben, bárcsak az lennék. Miközben egy öregedő, öregedő félisten. Igen, nem, de hogy vagyok. Hát aki már úgymond, már a B oldalon van. Így van, most már megyek lefele, tudod, tényleg? A dőlészög megvan. Képzeld el, és Erdélyben van az a szólásmondás, hogy ne fesd az örögöt a falra, mert az megjelenik. Az a helyzet, hogy nagyon régen jöttem, ugye 88-ban jöttem el Erdélyből, lényegében én vagyok az egyik első migráns, mert ha már lehet ilyen szavakat használni. Nagyon-nagyon szerettem Erdélyt, és nagyon-nagyon sok mindent köt hozzá, csak ugye az életem jelentős részét már itt éltem, és tulajdonképpen már csak a temetőbe járok, meg olykor járok piacozni, mert adok egy-két dolgot, és akkor hazamegyek, és különböző, most Kolozsváron voltam előtte Szentgyörgyön, de arra jó, hogy az ember hazamegy, kimegyek Csíksomlyóra is, és akkor egy-két napot ott el vagyok, de ez pont elég az a két nap. Uh-huh. Tehát az otthonod Magyarország. Így van. Uh-huh. Oda már a síron kívül nem köt semmi. Nem, most már megbeszéltem a feleségemmel, hogyha már itt a halálról beszélünk, hogy kinek milyen lesz a vége, és kit hova te messenek kell. Hol szeretnéd? Én Buvánott völgyében élek, és ott van egy Pilisi park erdőszélén élünk, és ott van egy szikla, és nagyon szép hely, de felszok, nagyon sokat turázunk, és oda rendszeresen jártunk föl, amíg ugye nem voltak a kisbabák, de majd szeretném, hogyha őket is oda fölvinni. És mivel nagyon jó a kilátás a Börzsönyre, meg ugye egyébként a Dunakanyarra, minden, és akkor mondtam, hogy ott szórják szét a hamvaimat, mert ez azt most eredetileg Csíksomlyóra akartam vitetni magamat, de mondtam, hogy hát ott kipusztulnak a fák, úgyhogy jobb a békesség. inkább itt, mert ugye ez közel van, és hogyha ugye ha két gyerekemet sikerül valameddig fölnevelnem, akkor ne oda járjanak majd megemlékezni, hanem esetleg itt a pár száz méterre a hegyoldaltól, hegyoldalra. Tehát nehezen kérsz. Így van. Mi lett az oka annak, hogy ha valaki nehezen kér? Hát te vagy a szakember, én nem tudom. Én laikusként. De miért? Nem, azért nem szeretek kérni, mert hogy is fogalmazzam, mert ne bántsak meg senkit. Akkor, hogyha szívességet teszek, akkor az tulajdonképpen utána soha nem tudom azt, vagy szívességet kérek, soha nem tudom azt, hogy hol az a pont, amikor én ezt visszaadom. És mindig ez a gond, például pénzt se szeretek senkitől kérni kölcsön. Az más kérdés, hogy régen elvettem, de az mondjuk ez a másik kávéház. De azért, mert ha szívességet kérek, akkor úgy érzem, hogy le vagyok kötelezve, és nem tudom, hogy mennyit kell adnom ahhoz, hogy egyensúlyba kerüljek. És ez inkább nem kérek. Uh-huh. Ez lehet, hogy morbid. Szolgáltatottság. Igen, meg soha nem tudom azt, hogy ha én most adtam, az elég annak az illetőnek, és nem is ez a megfelelés, hanem maga az, hogy frusztrál, hogy én, hogyha kérek, akkor nyilván ő lehet, hogy többet kér. És ez a régi időben ez így volt. De várjál, nem lehetséges, hogy valójában emögött az van, hogyha én elkezdek azon gondolkodni, hogyha kérsz, akkor kiderülne a számodra, hogy nem tudsz mindent megoldani. Így van. Például. És hogyha nem tudsz mindent megoldani, akkor nem jó Isten. Akkor félsz azzal szembesülni, hogy hihetetlen, hogyha én kérek, akkor már eleve nem tudok mindent megoldani, akkor meg már ember vagyok, és nem félisten. Igen. De belső békével a tükörben nézni, hogy ezt is elfogadod, szerintem nincs annál fontosabb. Abszolút jogos, amit mondasz, és ezt nem is vitatom, tehát nincs az a tudás mögöttem, ami miatt ezt azt mondjam, hogy ez hülyeség. Én azt gondolom, hogy nyilván meg kell tanulnom nagyon sok mindent még, és nagyon sok mindent tanulok. Én hiszem és vallom azt, hogy az életünk egy ilyen tanuló pálya, ahol különböző dolgokat rátszerelnek, és
nem is az, hogy minél öregebb vagy, annál okosabb vagy, talán bölcsebb vagy. Én így szoktam fogalmazni, hogy tapasztaltabb, nem vagy az a forróvérű hülye gyerek, aki bármit bevállal, ha azért most már kétszer is megfontolom, hogy mit csinálok, de amit felvetettél, az valóban jogos, mert hogyha az ember kér, akkor tudomásul kell venni, hogy hát ő is egy gyarló ember, és ezzel semmi gond nincsen egyébként. De én próbálom ezt elkerülni, tehát ha tehetem, mert nem akarok kiszolgáltató lenni, és nem akarom azt, hogy azt a látszatot keltsem, hogy nem tudom a családomnak megoldani az anyagi hátterét, nem tudok. Hát abban ügyes vagy, biztos vagyok benne, hogy ezt meg fogod tudni oldani. Mi az iskolai végzettséged? A legmagasabb főiskolai végzettség. Elég? Nem elég, csak nekem ugye most ráálltam, 15 évek agyaggal foglalkozom, és azt gondolom, hogy abban megvan az a fajta kihívás, hogy nyilván azt szoktam mondani, hogy 25 év kell ahhoz, hogy egy szakember legyél egy adott területen. Én jó úton haladok, nagyon sok mindent tudok, nagyon sok mindent nem tudok, de ebben még látok perspektívát, és látok még jó néhány évet, hogy ki tudjak teljesedni. Tartok olykor ilyen workshopokat, mert ugye a Covid miatt most teljesen beborult minden, és azokat annyira nem szeretem, de meg kell élnem, és ugye el kell tartanom a családomat, és emiatt bevállalok olyan, és hogy mint hogyha oktatnék, de nyilván nem oktatok, hanem megmutatok egy-két fogást azon a korongozógépen, illetve az agyamon, hogy mit, hogyan kell csinálni. De én azt hiszem és azt vallom, hogy sajnos annyi munkám van, hogy szívesen tanulnék, csak egyszerűen el vagyok havazva azzal, hogy a családomnak a megélhetését biztosítsam. És mit tanulnál szívesen? Olvasni, nagyon szeretek olvasni. Tehát rengeteg könyvem van, rengeteget olvastam, és gyerekkoromban is már gyakorlatilag 10 évesen tudtam, hogy ki a Ronnie Biggs, tehát ugye a angol vonatrablásnak az értelmi szerzője volt, és iszletos sok könyvet olvastam bent a börtönben is, gyerekként is, mert azt hittem és azt vallom, hogy abban az időben a könyvek voltak az egyetlen őszinte barátaim. És most? Most kijöttem a börtönből, és nagyon szégyellem, de azt hiszem, hogy az egyik kezem meg tudom számolni, hogy hány könyvet olvastam el. Nincs idő. Sajnos. 37.000 forintot jöttem ki a sütről. És ezzel elmondtam mindent, azt hiszem. Visszatérve az őszinte barát. Mi a módja, hogy őszinte barátot szerez? Nagyon jó példa, azt hiszem, hogy valahol hallottam, meg nem mondom, hogy ja igen, a Kovi. Mert ugye abba is belenéztem, ilyen érdekes arcokat, már ugye készültem belőled, és megnéztem a Kovi főle műsornak az egyik részét, és ő is ezt mondja, és abszolút aláírom, hogy nincs barátságfelvétel. Tehát 40 fölött már nekem sem volt barátságfelvétel. Akik vannak, azok a régiek, hála jönnek, van még néhány ember, akiben nem azt mondom, hogy 100 millió %-ig, de megbízom, és bármikor bármit kérjenek, segítenék nekik, és ez kölcsönös. És ehhez nem kell sok barát, egyik kezemen bőven meg tudom számolni, mennyi. Mit tanulnál? Mit tanulnék? Hát azt hiszem, hogy filozófiát. Hogy valami olyasmit, ami egy picit megfoghatatlan. Tehát én gyerekként történésznek készültem, és imádom a különböző korokat, tehát most nyilván nem tudom elmondani a római császároknak a sorrendiségét, hogy a Julius Cézárt, Augustusig, tehát ezeket kívülről fújtam. Nagyon sokáig például latin tanultam bent a börtönben, és aztán rájöttem arra, hogy hát gyakorlatilag a papuk se beszélnek latint, tehát mi az anyámat kezdek én a latin tudásommal. Magam miatt úgy gondoltam, hogy én nagyon fasz a csávú vagyok, hogyha latinul beszélek. Aztán rájöttem, hogy hülyeség. De a filozófia érdekel, meg a történelem, meg különböző koroknak a történései, ami nyilván ez sem egy exakt dolog, mert ugye mindig megszépülnek a dolgok. Taníthatnál történelmet? Hát, ne, azért nem tudnék ilyen bevállalni, megmondom, ezen gondolkodtam sokáig, hogy kijöttem a börtönből, és volt egy sportcsatorna, aki fölkért, hogy szakkommentátorként tevékenykedjek, és már eleve ott kezdődött a probléma, hogy ugye 13 évig láttam, meg követtem a sporteseményeket, de nem voltam benne. Másrészt meg egy megosztó ember vagyok, és nem biztos, hogy szerencsés lenne, hogyha én bárkinek bármit tanítanék. Nem, van, aki elfogadná, mert joggal tennék fel a kérdést, hogy mi az anyámból pofázok én, meg mit képzelek én, egy ilyen múlttal jöttem be. Elkövetted, leülted, igen, csak tudod, kifizetted. Azért ott a stigma, és ez nagyon sok embernél azért kiveri a biztosítékot. Hidd el nekem, én nagyon sok emberrel beszélek. De és hogyha kiveri a biztosítékot, miért foglalkozol vele? Hát ez egy jó kérdés, hogy mi? Azért, mert nem akarok támadások keresztüzébe kerülni. Tehát akkor cipelled a különböző terheket? Igen, sajnos. Tehát akkor ezt nem tetted le? Hát nem. Mit mondanál a nagymamádnak?
Hát azt, hogy dolgozok azon, hogy ezek a klisék, meg ezek a vadhajtásokat valahogy leszedjem magamról. Hogyan lehet leszedni? Hát ez egy jó kérdés. Az a baj, hogy maximalista vagyok. Az a baj, ez a pessimista gondolkodás szimbolikája. Igen, bocsánat. Nem tudom, ezt nem értem le. Légy szíves, forítsd le, hogy tudjam, hogy miről beszélsz. Az a baj. Az a baj, igen. Az a baj. Nincsen baj. Lehetőség van, mert az előbb, amikor megkérdeztem, hogy őszinte barátot akkor tudsz szerezni, hogyha elsőként önmagadhoz őszinte vagy az életed összes területén. Mert a barátságban óhatatlan fontos az őszinteség. De az őszinteséget akkor fogom használni, hogyha önmagamat nézve, ott nincs takargatni való. Én elértem, én azt hiszem elértem ezt a szintet, és mindenkinek ezt kívánom, hogy megtehetem azt, hogy ne kell hazudjak. De akkor miért? Mit cipelsz? Ezeket a nyomorult dolgokat, hogy csak mondok egy példát. Ma most, amikor jöttem, még előtte kemencét pakoltam, és rengeteg rendelés érkezik karácsonyra, le kell szállítanom, gravírozott dolgok, anyám tyúkja, és én nem egyszer, nem kétszer, december 22-én még több száz csomaggal nyargaltam be az egyik nagy elosztónak a központjába, mert hogy milyen dolog az, hogy ő rendel valamit tőlem, és én nem küldöm el. És ez annyira frusztrál az, hogy a piacon is, amikor árulok, hogyha valamit elrontok, akkor azt ugye pótolnom kell. Tehát én nem tettem meg az én múltammal, én nem tettem meg azt, hogy csaljak. Tehát valószínűleg ezt aztán nem értem. De a csalásnak sokan... Igen. De én nem a csalásról beszélek, hanem én arról, hogy még hogyha ki is jöttél a börtönből, és elkezdtél egy új életet, én azt gondolom, hogy nagyon fontos bátran kereteket lefektetni, és bátran nemet mondani. Azonban nem nagyon tudok nemet mondani, és a gond az, hogy meg kell felelnem többszörösen, pont az előéletem miatt. És ez a gond, hogy túl magasra teszem, amit én úgy legalábbis így érzem. Lehet, hogy ez hülyeség. Nyilván te azt látod, hogy mi a figyelj ide, hogyha belegondolsz, a fiataloknak, hogyha azt mondják, hogy Ambrus, azt se tudják, hogy ki vagy. Ez igaz. Még a 20 évesek se tudják. Igen, a mi korosztályunk az, akik ismernek. Film miatt nyilván azért van egy pici réteg, akik ugye látok, de elenyész. Hogyha belegondolsz, van ez a mondás, hogy minden csoda 3 napig tart. Így van. És utána elmúlik. Akkor miért viszont, cipeled? Viszont, hogyha valaki tőlem rendel, nagyjából tudja, hogy ki vagyok. És pont ezért nekem fontos az, hogy ne legyek ripacs, hogy minőséget adjak oda, és működőképes legyen. Működőképes lesz, de hogyha szétszakítod magadat, és felvállalsz, meg tudsz csinálni, tegyük fel, 20-at, csak mondtam egy számot, te meg azt mondod, mert jönnek a 60-an, akkor eleve, mivel nem mondasz nemet, 40 embernek kudarcot okozol. Így van, így érzem. Hát de igazad is van. És ez rajtad múlik? Hogy azt mondjam, hogy jó, ne haragudjatok. Hogyha bátran azt mondanád, hogy gyerekek, én karácsonyig ennyit vagyok képes megcsinálni. Karácsony után kell? Igen, akkor nem kell valószínűleg. Vagy nem? Ezt mondom most már, mert évek óta ez egy örök dilema, hogy nemrég voltam egy szakembernél, egy más problémából kifolyólag, és kérdezte, hogy az én időt. És nem is tudtam először, mi az Istenről kérdez, hogy én időm. Magadnak örömet okozom. Igen, hogy mi az, ami egy effektív nekem, mert miről szól az életem? Megfelelni családnak, közvetlen környezetemnek, mindenkit idézőben leszopni. És gyakorlatilag ott tartok, hogy belegondoltam abban, hogy 50 akárhány éves vagyok, és mi az, amit szeretek csinálni? Mennyi időm van erre? És piszok kevés időm van. Arra, amit szeretek csinálni, vagy szeretnék csinálni. A zárkozott embernek általában önbizalom hiánya van. És amikor igyekszek megfelelni másoknak, akkor valójában ez a szeretetészség jele. Elképzelhető. Tehát az életem valamelyik területén nem szeretem magamat. És haragszom magamra. Ez így van. És hogyha haragszom magamra, akkor büntetni is fogom magam valamivel. És aki bünteti magát és haragszik magára, tudtad, hogy milyen következménnyel jár? Meg fog halni. Nem.
gyorsul az öregedés. Ja, igen, ez meg, igen, megvan. Jó, bocsánat, most már nekem a legjobban azt tetszett ez a kalahári majom sztori. Egyből magamra vettem, tehát egy ilyen... Tehát te vagy a majom. Én vagyok a majom, igen. És tudod, mi a magam, amit szorongatsz? Hát ez jó kérdés. Tudod, mi a magam? Nem tudom még, mi a magam. Nem tudom. Ugye azt csináljuk, hogy nem csak én, mindenki más. Egyik kezünkkel beszedünk egy kis pénzt, a másik kezünkkel kiadjuk. És igen, akkor igen, de nem a magvak ott, amivel a vadász, hogy az élet megfogott téged, a te meg nem hedonizmus, oldott. A hedonizmus. A meg nem oldott félelmeid. Gondolod, hogy az volt? Mert hogyha kinyitom, akkor kijönnek. Tehát inkább nem engedem ki. Lehet, nem tudom, nehéz ügy. Szembenézni magammal és megbocsájtani, mert hogyha nyugodt szívvel elszámolni a nagyiddal, az csak is úgy lehet, hogyha nyugodt szívvel először elszámolsz magaddal. Így van. És akkor becsülettel lehet a nagyid szemébe nézni. Hát mondom, amit dolgoznom, tehát érzem én is azokat a problémákat, amikkel ugye nem is olyan napi szinten szembesülök, de vannak gondjaim, és azokat kell megoldjam, és hát nyilván nem várom másnak a segítségét, de muszáj, ugye most a két gyerek miatt meg kell oldanom. De látod, amikor a kell szót használod, akkor észrevetted, hogy ennek hozadékaként görcsösen is állsz az élethez? Nem mindenben görcsölök, nagyon sok mindent már elengedtem, de nagyon sok tekintetben valóban ez a nyomorult megfelelés ez azért behozza azt, hogy befeszülök, és ez akkor manifesztálódik Isten igazából, amikor hazamegyek, szét vagyok, szétcsesztek a piacon, mit tudom én, mindenkinek meg kell felelnem, és akkor a feleségemmel vezetem le azt a feszkót, meg azt a indulatokat. Kiabálsz vele? Nem szoktam kiabálni, de néha igazságtalan vagyok vele, és ez utólag észreveszem, főleg, hogyha meg kettő felesnél többet iszok a keleténél. Uh-huh. Akkor kivetközöm magadból. Ezt őt kéne megkérdezni. Igyekszem kultúráltan nyilván megoldani, de a feleségem például tudja azt, hogyha piálok, akkor nem kell velem vitatkozni, mindent rám kell hagyni, és akkor uh-huh. Nincs vita. Tudsz mérteket tartani a piálásban? Hát ugye széki ember lévén nálunk a mérték a vödör. Tehát már tudom, bocsánat, hogy ez egyszer egy... Egyszer jártam úgy, hogy Gyergyó-Szent Miklósban voltam először, és másnap valami előadást tartottam, és akkor a kedves vendéglátók megkínáltak pálinkával. És akkor én már éreztem, hogy elég, és mondtam, hogy elég, hát tudod, Magyarországon, hogyha azt mondom, elég, akkor elég. Ott nincs. Az ujjaid között öntötték be a pálinkát, és az ujjaim között így néztem, hogy És meg kell inni, mert hogyha nem iszod meg, akkor megsérted nem a vendéget. Meg. Tényleg? Nem én. Pedig az tiszteletlenség. Jó, nyilván nem tudom, hádik pohár elmondtam, után. Elmondtam, hogy elég. Figyelj, én egyet tudok. Önmagammal van elszámolni valom. És hogyha a másik nem érzi rajtam, hogy elég, akkor az valójában problémá. Ő nem tart tiszteletbe. Mondjuk így is meg lehet közelíteni a dolgokat. És hogyha ő nem tart tiszteletbe, akkor én meg kéne? Kiállok magamért. Erre akkor jöttem rá, amikor volt annak idején ez a televíziós műsor, sok-sok évvel ezelőtt, és akkor úgy hirtelen mindenki rám zuhant, és azt gondolták, hogy én vagyok a nagy megoldó. És felhívtak, elmondták az adott konfliktust, mondtam, oké, tudok önnel találkozni, tudok is mit mondani, de 3 hónap múlva. És addigra megoldódott? 3 hónap múlva, hát mit csináljak én addig? És akkor előbb kínomban, de utána odafigyelve és tudatosan kimondtam, megkérdeztem, hogy kedves uram, hát ami kialakult, az feltehetőleg nem 2-3 hónap alatt alakult ki, hanem mondjuk 5-10 év alatt. Igen? Igen, de hát szokott. Nekem most azonnal kell. Mondom, tudja mit? Hogyha önnek ennyire sürgős, akkor én azt ajánlanám, hogy keressen mást. Mert, aki egyből megoldja. Mert vannak még más keramikusok is. Ez igaz. Jó, a párhuzam. És tudod, mit mondtak? Megvárom. Na ezt én is ezt fogom mondani. És utólag, és de ezt tudod miért?
mert manapság nagyon kevés ember bátor kimondani a nemet. Igen. Ezt meg kell tanulni, valóban. Én is ezt tanulom, és folyamatosan próbálom magamat erre rámenni. Gondolj bele? Azt mondom, hogy nem. Gondolj bele? Igen. Ott vagy a piacon, amikor igyekszel megfelelni nagyon sok embernek. Jó napot, jó napot. Mindenkivel inni kell, hello. Bizni. Igen. Tehát eleve egy csomó olyasmit csinálsz, amit nem szeretsz, amiben nem érzed jól magad. Most teljesen mindegy, hogy miről beszélünk. Amikor ketté töröd magad, óhatatlanul nem fogod jól érezni magad. Belső feszültség fokozódik. Eleve egy nagy feszültséggel mész haza, tüskék, megbántod a feleséged, belemászol, tehát a nagy halmaz megsokszorozódott. Egyrészt a testednek nem teszel jót egy adott alkoholmennyiség fölött, plusz még érzelmi szempontból is azt bántod, aki nem érdemli meg, igen. Tehát a meglévő konfliktust megturboztad. Ahelyett, hogy akkor azt mondanád, hogy mert 4-től 6-ig vagyok ott kint, elég, és nem többet. És az a baj, ez nem így működik. Ugye, tényleg nem bántani akarnak, de nem tudom, volt-e a piacon úgy, hogy mit tudom, reggel 3-kor keltél, és éjfélre kerültél vissza az ágyba. Régen, ilyen durván nem. Mert amire mondjuk én lemegyek a mucsaröcsögő 8-ba, és visszajövök, kipakolok, bepakolok, én néha úgy érzem, mint örkény. Online piac. Az is van, de nyilván a személyes, főleg amikor van egy nagy vásár, vagy most például volt a Covid. Tehát sok olyan, van online is nyilván, van olyan része is, de van az, amikor meghívnak, el kell menni, vagy elmész te, fizetsz helypénzt, anyám tyúkja, tehát le kell menned. Elmegyek. Mi nem így használjuk? Elmegy az ember? Hát te mész el. Én megyek el. Jó, hát én elmegyek, igen, elmegyek, ott vagyok 3 napig, napi 16 óra, és old meg mellette még azt, hogy mit tudom én, napi 500 emberrel fotózkodsz, azt, hogy miért fotózkodok, azt ne kérdezd. Azt, hogy ők miért fotózkodnak, azt se kérdez. Nyilván de nem vagyok szociológus. Hát híres vagy, jó, de ismert tudod, vagy. De mit csinál a fotóval? Tudod, és sokszor, na ezt szoktam kérdezni, semmit. Mit csinál? Valójában én is ugyanígy vagyok, engem is, hogy nagyon sok ember szeretne velem fotózkodni, de megértem, mert hogy olyasmit képviselek a számukra, amilyenek ők is szeretnének lenni, csak nem biztos, hogy beletesznek mindent abba. Te vagy a Robin Hood. De az ő szemükben te vagy a Robin Hood, aki a bankok ellen fellázadt, de azt nem látják, hogy valójában nem mersz kereteket lefektetni. Igen. És ha meg nem mondod, hogy hívják ezt a tulajdonságot, aminek a nagy nagyon nem örülne, hogy az unokáját látná ilyennek. Gyáva vagyok, azt mondod? Na, az vagy. Sejtettem, hogy ide fog kiukadni a beszélgetés, de nem baj, semmi gond, de ezt vállalni az kell. Vagy. Hát ki az vagyok az is. Vagy. De hát akkor miért nem változtatsz rajta? Hát figyelj, mondom, dolgozom rajta, nem tudom, hogy mikor tudod, fog ez... Hogy lehet megoldani? Tudod, mikor lehet ezt megoldani? Ha belállok. Nem. Az egy dolog. Hogyan? Tehát azért vagyok itt, hogy segíts. Úgy lehet beleállni, hogyha tudatos vagy. Figyelj, én eléggé tudatos pasi vagyok, Márját, tehát nincs ezzel gond. De a tudatos, az tudja, hogy a gyávaságát, hogyha az felüti a fejét, csak most lehet megoldani. Tehát mindenki gyáva azért, ha belegondolsz, ne, a tudom, szociopaták meg ezek, akik nem gyáva. Minden normális ember gyáva, persze, valami, meg gyarló. Persze. De tudod, gyávaságon például csak akkor lehet változtatni, hogyha kimondod. Mert segítséget kérni, képzeld, az bátorság. Gondolod? Biztos. És ezt tanultad, benne. Vagy ezt a gyakorlat mondatja veled? Gondolkodás nélkül, hogyha megakadok, én bátor vagyok segítséget kérni. Mondjuk én is kérek segítséget, mert például nem tudom bekapcsolni a számítógépet, nem tudom az internetet kezelni. Hát ezt a gombot, azt nem, meg... Nem érdekel, ne, ha akarod, jó, elhiszed, még az se. Ne, egyrészt nem érdekel, nem tudom, kimaradt nekem a 13 év alatt. Tanuld már. Nem akarom. Miért nem akarom? Mert nem érdekel. Figyelj, ha engem valami nem érdekel, akkor hát nem. De
az üzleti élethez figyelj, a feleségem intézi, hála jóinek, hogyha nem lenne ő, meg nem lennének, akik segítenek ilyen téren, akkor meg kéne tanuljam. Ne is segíts magadon, az Isten is megsegít. Hát ezeken közhelyek, megmondom őszintén. Közhelyek, van. De nagyon nagy igazságok. Persze, csak most úgy vagyok vele, hogy más megoldja, én ezzel nem tudok foglalkozni, nincs erre időm. Meg nem is szeretem. Az, hogy... Hát, hogyha nem ezt nemet mondani, és nem ezt kereteket lefektetni, hát akkor óhatatlanul szét fogod magad trancsírozni. És ezt is csinálod. Igen. És akkor mi lesz a nagy rohanásnak? Ott nagy van rohanásnak? A majom. Igen, az igen. Az szorongatja egy magvait. Igen, költői kérdés, hogy mi lesz, nem tudom. Szorongatja magvait, és hitegeti magát, hogy ő egy erős csávó. Én nem azt mondom, hogy erős vagyok, én azt mondom, hogy gyarló ember vagyok, és rengeteg hibám van, de próbálok ezeket a hibákat. Mi nem csinálod? Hát tudod nagyon jól, hogy... De tudod, mennyi rossz hibám volt, és mennyit javítottam ezeken hát a hibákon? Akkor nemet mondani, mert hogyha nem mondasz nemet, durvát mondok, nem fog tetszeni a székelynek. Mehet? Nincs talán a bicska, nyugodtan mondom. Lehet. Nem vagyok ilyen. Figyelj, hogyha nem ezt nemet mondani, és belemész ilyen szituban, valamiért, valamilyen érdekért, tök mindegy, hogy miért, lementék kurvába. Igen. Nem kutyába, kurvába. Igen, azt tudom, mi sajnos. És hogyha lementék kurvába, igen. Akkor ez azt jelenti, hogy megfogod a bicskádat, és magyarul mondom, le fogod vágni a faszodat. Igen. Na most, akkor hol van a férfi? Hol van a férfi kiállása, aki hisz magában? Jó kérdés. Mert ha nem vágom le a faszamat, akkor hiszek magamban. És akkor ezt megérzik. És akkor azt mondják, Ambrus úr, oké. Azt hallottam, hogy az önkerámiái nagyon jók. Megvárom. De így meg... Igen. Ugye, tanultam megint valamit, én azt gondolom, hogy nem véletlenül jöttem el. Ez biztos, ezeket a dolgokat igyekszem, ha nem is leírom, de megpróbálom megjegyezni, és... Miért nem írod le? Annyit írtam, én valamikor nagyon sokat írtam, mert ugye nem volt számítógép, mivel nem is használtuk a börtönben. Többször írtam a háború is békét, és ezt most nem viccnek szánom, hanem ez a valóság. Teljesen más, hogyha megoldásokat érzed, ez teljesen más, mint amikor a történéseket írod. Régen írtam azt, hogy ugye mik a jó meg a rossz tulajdonságaim, és ezeket... Képzeld el, csak egy figyelemfelhívás. Nincsen jó és rossz tulajdonság. Miért? Ez honnan tanultad, vagy ez valami freudi örültség? Várjál, aki emberből van, az vannak erények, és vannak, hiányok. Nem, gyengeség. Hiányok. Hiányosságok. Tehát akkor nekem vannak hiányosságaim, és vannak erényeim. Pontosan. Az erényeket fontos megőrizni, és növeszteni. És nem elszállni, a hiányosságokat meg lehet csiszolni. De hogyha semmit nem tudsz, akkor hogy csiszolod? Várjál. De hogyha te azt használod, hogy pozitív-negatív tulajdonság, a negatív szó miatt ott már eleve, igen. Elkezded szégyelni. És amit szégyelsz, azt letolod a tudattalattidba, nem beszélsz róla, és feszíteni fog. De a hiányosság, hát pótoljuk be a hiányosságot. És akkor megváltozik minden. Jogos. Jó, ezt is megjegyzem. Most már néhány dolgot most már tényleg le kell írnom. Mert valójában önmaga, belenézel a tükörbe, mondjuk, hogyha nem változtatsz, meg fogod látni a legnagyobb ellenségen. Önmagadat. Bizony. Igen. A majom a fatörzsbe. Aki szorongatja a félelmeit, ahelyett, hogy vagyis elengedné, azt hívják szabadságnak, megnézni, hogy mi ragadt ide, megnézni a félelmeit, megtanulna róla beszélni, és akkor elfogadná azt, hogy rajtam múlik, hogy lehetek bátor, és lehetek gyáva.
Ugye most én hazamegyek, ugye gyerek ez fönt lesz, feleségemmel ezt meg fogom beszélni, és holnaptól, nagyon komolyan mondom, az lesz az első szentencia, amit az előbb mondtál, hogy azt fogom mondani sok embernek, hogy nem. Eddig nem mertem azt mondani. Képzeld el, az egyik barátom nyáron ilyen nagyon durva betegsége lett, és nem akarom elmondani, hogy mi. Bocsánat, meg visszakérdezek. Neked van őszinte barátod? Gondolod, kevés, hogy van? Kevés. Kevés. Jó, akkor jó. Igen, bocsánat. Na mindegy, és a vége az lett, hogy intenzív osztály. Nem covidos, de majd már. És amikor önállóan nem tudta, 40-valány éves, önállóan nem tudta kitörölni a seggét, és a nővér ott állt, és azt mondta, hogy forduljon oldalra, és akkor azt mondta, azt éreztem, hogy törlél ki a seggemet, és akkor rájöttem arra, hogy ha most nem változtatok durvákat, akkor ez lesz, ilyen lesz az életem. Ez lesz velem. És szenvedélybeteg volt? Bocsánat, hogy kérdezem. Nem. Nem. Egy belgyógyászati betegség majdnem belead. És magához tért, meggyógyult, és azokat az embereket elkezdte kinyírni, akikről érezte, hogy vámpírok, de az ilyen-olyan anyagi megfontoltság miatt nem mert nemet mondani. Ugyanez neki, volt nekünk is régen, illetve mai napig is. Én is ezt csináltam sokáig, mert meg akartam felelni, és úgy gondoltam, hogy ahhoz, hogy megoldjam az életemet, megoldjam a úgynevezett szabadságomat, mert ugye a pénz révén az ember azt hiszi, hogy szabad. Miközben nem, mert ugye rabszolgája leszel a pénznek és a nyomorult dolgoknak, ami semmi másról nem szól, mert semmit nem tudsz magaddal vinni. És ez nagyon komolyan. A feleségem, mert pont emiatt rengeteg vitánk volt, mert rengeteg ilyen vérszívó volt, amit te is mondasz, hogy folyamatosan szívták a vérünket, és ő ezt nagyon jól felismerte, és mondta, hogy ezeket az embereket hagyjam a bánatba, hagyjam. Kevesebb az több. Igen. És képzeld el, hogy nem sokára jön a karácsony. Nekem nem mond semmit. Nem fogod elhinni. Nem ez közel, a lényeg. Közel 10-valány évig, vagy nem 20 évig nem volt nekem karácsonyfám se. Várjál, nem ez a lényeg, akkor kimész majd oda a Pilisbe, és akkor megállsz egy fenyőnél, és eszedbe jut a nagyi. És akkor ezután a fenyőfa illatában eszedbe jut a nagyi, és ott lesz a lelke. És bátran bele tudsz nézni. Igen. Jogos. És akkor Nagyi már büszke lesz az unokájára. Hát remélem. Akkor már igen. Mert a Nagyid nem azt akarta, hogy egy szorgalmas kis csicska legyen az unoka. Jó. Isten. Igen, ez tényleg, néha úgy érzem, hogy becsicskultam, komolyan mondom, és ez abszolút jól látod. Ez a szolgalék lelkűség, ez az, hogy megfelelni, lepippantani mindenkit. Magadnak felelj meg. Érted? És akkor miről szól az ego, miről szól az saját élem? Nem meg, az ego, hanem maga, értem, ezért élsz, hogy lemenjél kutyába. Igen. Hány gyermeked van? Most már 2. Fiú, lány? Egy kislány és egy kisfiú. Most született 10 napja a kisfiú. Na, képzeld, a fiadnak 10 napja azt tanítod, hogy fiam, hogyha 50-valány éves leszel, hogyan legyél kutya? Hát ezt nem szeretném. De ezt tanítod 10 napja. Ja, hát most a 11. nap már nem ezt fogom mondani. Legalábbis bízom. A lányodnak meg azt tanítod, hogy figyelj, drágám, ilyen faszikat válasszál, hogy kurogassanak. Igen. Jó, nyilván sorok között rendet kell vágnom. Fokozatosan. Nem egyik pontra a másikra. Tudom. Borítani. Illetve sejtem, hogy ez? Fokozatosan. Mert a belső békénél nincs fontosabb. És tudod, mit tapasztaltam utána, amikor bátor voltam letenni a kereteket? 11-12 évig ott dolgoztam azon a klinikán. Folyamatosan 11 éven keresztül
két hónapra állandó teltházam volt. De nem fogadtam többet, mint amennyit meg tudtam jól oldani. Igen, ez is egy nagyon, nagyon jó megközelítés annak, hogy legyen életed, és legyél te. És ez az egész a lényeg. Megfizetted a büntetésedet. És te tudod, mit csinálsz? Mikor jöttél ki? Januárban lesz 10 éve. Te a büntetésedet meghosszabbítottad újabb 10 évvel. Hát, tartok attól, hogy nem mondasz hülyeséget. Te már 27 éve börtönben vagy. Még mindig. De saját magamat választottam ezt a nyomorult. Ahelyett, hogy bátor lennél kiállni a belső békédért. Nehéz dió, nem tudok erre mit mondani, mert sajnos valóban olyan dolgokat pedzegetsz, ami abszolút, ma mondhatnám azt, hogy seg vagy, és mondja. De nem mondom, mert az embereknek általában szokott fájni az igazság, tudod, és nekem nem fáj, csak így elgondolkodom, hogy valamit nem biztos, hogy jól csináltam. Sőt, sok mindent nem biztos, hogy jól csináltam. Nem látod, hogy rögtön védekezel? De, tudom. Én meg látom. Tudom. Ez is féltem ide jönni egy picit. Hát szembesítesz a gyarlóságaimmal. De te ember vagy. Figyelj, nem szégyen. Sem a sírás, sem az érzések kimutatása. Mert még van időd másként dönteni. Igen. Legalábbis bízom benne, hogy lesz időm. Van. Tehát kérdés, hogy mire lesz elég? Mindenre. Mert tudod, nem az a lényeg majd, hogy elérje bármit. Ezt már jó ideje tudom. A lényeg az, hogy érezd, hogy rajta vagy az utadon. És ezt te fogod érezni, vagy a környezeted? Te fogod érezni. Fogja ezt látni. De gondolom a környezet is látja. Nem, a környezet látja a megfelelési kényszer. Te fogod érezni. És akkor az a sok ember ott Erdélyben, akik miatt megszülethettél, akik a nagyszüleid, dédnagyszüleid, ők nagyszüleid nem hiába haltak meg. Hát most mit mondjak? Semmit. Illetve nem semmit nem tudok mondani. Azt tudom mondani, hogy tényleg változtatnom kell. Lehetőséged van. Így van. Mert ott vannak előtted a megoldások is. És pontosan tudod, hogy mi az a mennyiség, amit mosolyogva tudsz megcsinálni. Mi az az idő, amit mosolyogva tudsz eltölteni, akár a piacon. És nem görcsölve. Ja. És kik azok, akik szívják a véredet? Ezt is érzed és tudod. Halleluja. Isten áldjon. Úgy szinten. Dicsértesek. Ez volt a ma este. Ambrus Attilával. Fogadják szeretettel. Tudják, nagyon sokan vagyunk, akik megfizetjük, meg megfizetik a saját tanulópénzüket, így vagy úgy. De utána, hogyha nem adjuk fel, akkor mindig van kiút. Mindig. De önmagamat gyűlölve és büntetve nincs. Megbocsájtva magamnak úgy, hogy innentől kezdve mindazt, amiről érzem, hogy nem jó, és ezen változtatok, ez a megoldás felé vezető első lépcső. Vigyázzanak magukra, szép estét!